It's time for change to move into the real work of the universe. And it's time to understand that we use the matter state to reach the level of understanding of the soul of the man. Now you understand maybe why the Creator has sent His messengers in the name of whatever you have had. Is that they bring the ears that it can be used when the time of the Messiah comes. They can teach the soul and the messenger, not to oppose, but by them understanding through those who have become messiahs to give from their souls to these to elevate, the job is made easy. The school is there and the students are devotedly there. Then there won't be any fight between what they call the Muslims and the Christians. The lamb and the lion will eat and sleep in the same nest. The Christians and the Muslims will sleep and pray in the mosque and in the same church in the name of their souls, not in the name of religion that is used to create so much conflict for the benefit of those who were the hyperactive children. The time has come. The time of change is here. And as I said, my wish is my command. If it is your wish to see peace, the path of peace is laid very clearly. It's the soul of the collective awareness. By giving will create a position of change. No other thing. There is no pen in the soul of the man. And I'm sure once you go into the universal community, you will never see anything written but the balance of the fields of the soul of the existence. Try to be humble enough not to become arrogant in the power that you have understood and you possess. Otherwise, you'll fall in the same path of the church and the mosque. This is what we promised, and this is what we have delivered. We have to understand the operation of the soul, and we have to understand the soul of the man is a star in the cosmos of the universe. If we compare the soul of the man and many of us, 7 billion in one collection, Earth is like a galaxy with so many stars. When we look in the depth of the universe, we see galaxies with hundreds of millions of stars in it. So is the planet Earth. It carries 7 billion beautiful stars, which are the soul of the man. Carries with it soul of so many trillions of animals, plants, and everything else. So if you look, when someone who does not see the physicality of the earth and its content, what do they see? They see a galaxy with so many beautiful lights shining, each one according to their strength, each one according to their position. An infant has a beautiful soul, so has the old man. To those who do not see the physical dimension of this planet, but they see the strength of the field, we are clusters of stars. The human race, every single soul, no one from a distance sees that's the soul of a fisherman, that's the soul of the cosmologist, that's the soul of a president. They all shine
irrespective of the physicality. This is the magic. This is what the new science has to bring to man. When we look through our soul, we see nothing but the star in the other souls. And this is the break. This is the understanding. This is what all these teachings are about. Coming to mature to the next level, to understand in the deep space, the universe is the oyster for those souls who serve. Then man is ready to go into space. Then man is ready to become part of the universal community which has been promised. I never promised you heaven. I always promised you the elevation of the man to join the family. And now you have the key. It's you who has to open the door to understand, if I can raise the soul of these people or millions of other souls, that the physical life on this planet changes, then I'm worthy to be part of the universal community. To be there to serve, to expand, to be there, to be part, that in the cycle of life of universe, I become, in being part, I become part of the totality. When man reaches that point, a new dimension in the strength of the soul of the man will appear, which is beyond imagination of understanding of the physical life. It's the gate to the opening of the new life in a new dimension, which is beyond imagination of what you might call a new beginning, a new cycle, which that cycle carries with itself the origin of the creation of life in the universe. It's the elevation of the soul to serve become the key, not a throne of the physical life. The time is right. The time has come for the man to go through this process. Welcome everyone to the 218th Knowledge Seekers Workshop for Thursday, April 5th, 2018. I'm your host, Rick Crammon, today, and once again we will have Mr. Keshe of the Keshe Foundation, and today promises to be a very special and exciting day in the workshop, and Mr. Keshe has some special announcements and exciting news for us to hear today, I understand. Is that true, Mr. Keshe? Are you ready to deliver today? Jó estét kívánok! Üdvözlöm a megjelenteket, meg azokat, akik később a felvételről tekintik a mai találkozónk videóját. Az április 5-i mai 218. Tudáskeresők műhelyének a részleteiből fogok tolmácsolni. De ezek előtt volna egy kérésem, hogyha volna valaki, aki segítene, szeretne önkéntesként segíteni például a bevezető intro videó feliratozásába, akkor nagyon szívesen látnánk mindnyájunk örömére és hasznára a jelentkezést. Tehát nagyszerű szavak hangzanak el a bevezetőbe is,
most, hogyha soronként azt lefordítanám, akkor erre menne el a találkozónak a fele ide, és nem lenne idő a tanítási része, pedig olyan szép tartalom van ott is. Tehát, hogyha akad valaki, aki szeretne fordítani, feliratot készíteni, azt szívesen látnánk a jelentkezését. Rick Raymond szokásos bevezető után a szó Merantábakali Kesnél van. Good morning, you. Yes, good morning, good day. As usual, whenever and wherever you listen to the knowledge seekers. Jó reggelt, jó napot, vagy jó estét minden tudáskeresőnek, akárhol és akár milyen időben vannak éppen. Program. Yes, I don't know what you're talking about, but maybe we have some good news, some bad news, depends which side of the fence we all sit. Tehát van néhány hírünk, lehet, hogy egyeseknek jó hír, egyeseknek rossz hír, attól függ, hogy melyik oldalon állunk. As usual, the Keshe Foundation is on a path of progress. We are not changing our course. We've been resolute in changing the course of humanity, and in a short time we'll see more and more. Tehát szokás szerint a Keshe alapítvány az jó úton van, az útunkról nem térünk el, tehát jól haladnak a dolgok. If we go back on to what Keshe Foundation has done, ha visszatekintünk arra, hogy mi az, amit megtett a Keshe alapítvány, and in becoming part of the structure of independent scientific researchers, hogy része legyen annak, amit úgy hívunk, hogy független tudományos kutatók. We have proven a lot. Nagyon sokat bizonyítottunk. To realize what I have done with all of us as knowledge seekers. Tehát meg kell, hogy értsük, hogy felérjük azt, hogy mi az, amit tettünk minnyájunkkal, az összes tudáskeresővel. Very quietly, very consistently, very proudly, all of us, I walked you through to become knowledge seekers. Hát nagyon álhatatosan, nagyon büszkén végigvezettem önöket, hogy minnyáján tudáskeresőkké váljanak. Seeking knowledge was not just to do a GANs or make a plate. A tudáskeresés nem csak arról szól, hogy elkészítsünk egy GANS anyagot, vagy egy nanobevonatott lemezt. Seeking knowledge was to encourage and enlighten the man to start thinking on his own. A tudáskeresés arról szól, hogy buzdítani és serkenteni az embert, hogy elkezdjen gondolkodni saját magáért, és egyedül. Very much the GANs and the pads and everything else. Tehát a GANs anyagok, a különféle tapaszok, tekercsek és minden egyéb. Was a game to make you start thinking, I can. Egy olyan játszma volt, hogy rávegye önöket, hogy elkezdjenek gondolkodni azon, hogy én tudok, hogy önök tudnak csinálni. I'm capable. Képes vagyok. I am part of it. Hogy részes I vagyok. don't need to be told. I can judge independently. Hogy nem kell, hogy megmondják nekem, hanem önállóan tudok ítélkezni. And as in the writing, independent investigation of science is the obligation for every man. És megvan az írásban, hogy a tudomány független kutatása, értékelése minden embernek a kötelessége. We have to, and in a very small but very solid way. Ezt így kell, hogy tegyük. Nagyon kis, de nagyon szilárd módon. I created the condition that everybody participate, the young, Létrehoztam egy olyan feltételt, the old,
hogy mindnyájan részt vesznek ebbe. Women, scientists. Fiatalok, idősek, nők. Every path of life and belief got involved. Tehát mindenféle út, irányzat és hit valahogy bekapcsolódott ebbe. Christians, Muslims, Baha'is. Zsidók, bahajok, keresztények, muszlimok, mindenféle hit szerinti emberek. Zoroastrians, zoroastriánusok, buddhisták és a többiek. As a teacher, I taught at the capability of all of you according to your own knowledge and strength, as from the beginning. Tehát mint egy tanító, mindenkinek a saját tehetsége, képessége szerinti szinten tanítottam. Everybody takes from this technology according to their intelligence. Mindenki annyit fogad be ebből a technológiából, amennyit az intelligencia lehetővé tesz. But one thing I didn't tell you. De egy dolgot nem mondtam el önöknek. Was that you're all intelligent and you're all the same. Az, hogy mindnyájan intelligensek és mindnyájan egyformák. Because the soul of the man does not have a little intelligence. Mivel az emberi léleknek nem mértéke az intelligencia. It was to get you interested, to get you understand that I have a soul. Hát rá kellett, hogy vegyem önöket, hogy érdekelté váljanak abba, hogy rádöbbenjenek arra, hogy hát van egy lelkünk. I am the decision maker of my own physicality and that. Tehát van egy lelkem, a saját testiségemnek a döntéshozója vagyok. Not only in what is being predestined as my shape, physical. Nem csak abban, amire ugye predestinált vagyok, body. Testi adottságok révén. But in my future, in what will come. What has been very interesting for me is nem a jövőben akármilyen. Ami érdekes számomra, in so many ways I took all the blames for the failures that my students be proud they've done nothing wrong. Magamra vállaltam mindenféle kritikát, vádat, hogy a diákjaink azok nem tévednek. But in many ways we all have been successful in developing things and doing things. De sokféleképpen mindnyájan sikeresek vagyunk abban, hogy kifejlesszünk és dolgokat és megtegyünk bizonyos dolgokat. One of the first things we did, if you go back, was to get many people interested in what is the hunger for man, which was energy. Az egyik dolog, hogyha visszatekintünk, az volt, hogy amiben sokan érdekeltek, az energia iránti éhség. És ezzel sokat érdekeltétettünk. If you remember, we started with a blueprint for energy, the Maghreb system. It brought a lot of people, created a lot of interest. Ha emlékeznek, akkor kibocsátottuk a mintatervet a Maghreb rendszerekről, nagyon sok embert behozott, nagyon nagy érdeklődés válaszoltak. Many people start doing it and they benefited by it, and many people because of it got gathered and got to know about the technology. Nagyon sok ember becsatlakozott ebbe, sokan készítenek ilyen Maghreb rendszereket, sokan így összejöttek, érdekelté váltak a technológiát. It took 2 years since past time, over 2.5 years. 2 évbe telett,
We put them in the market. És azóta még egy fél év eltelt, 5,5 év. You made them, you made teachings and everything else. Tehát piacra hoztuk ezeket, magravegységeket, megtanítottuk, hogyan kell elkészíteni, és így tovább. Then we gathered more strength. Majd több erőre kaptunk, nagyobb erőre kaptunk. People got to know more because of the path of the hunger for energy. They got Az emberek többet akartak tudni, to know the technology. mivel megvolt az éhségük az energiára, szerettek volna többet megtudni a technológiáról. They got to hear about the technology. Akartak hallani a technológiáról. In this process, we taught a lot Ebben az eljárásban nagyon sokat tanítottunk, and we discussed a lot. és nagyon sokat beszéltünk. At the same time, we opened the eye of the man to the soul of the man. És ugyanakkor megnyitottuk az ember szemét az ember lelkére, az ember lelke iránt. The success in any teaching Minden oktatásnak a sikere is participation, a részvétel. Részvételben rejlik. not listening, Nem a hallgatásban. especially when it's scientific. Különösen, hogyha ez tudományos oldalú oktatás. Many of you made ganses, many of you made pens and Sokan készítettek ganzokat, sokan csináltak különböző tollakat, everything else. vagy bármi mást. But at the end of it was for you to understand you are all the creators. You can create everything under conditions you want. De a vége az volt, hogy önök rájöttek arra, hogy hát önök azok, akiknek az alkotói, a teremtői bármit létrehozhatnak, amit csak szeretnének. If you remember, Ha emlékeznek rá, in 2012, 2012-ben I gave the totality of the knowledge on the key to the government. a tudásnak a teljességét átadtam egy USB pendrive-on a kormányoknak. And if you remember, the greed of governments did not share none, but És ha emlékeznek, a kormányoknak a kapzsisága nem osztott még semmit. they did a lot of research in the background. De nagyon sok kutatást végeztek a háttérben. 2 years later, 2 évvel később I opened the key to all of you. megnyitottam ezt az USB kulcsot, USB pendrive-ot minnyájuknak, minnyájuk számára. Many joined, many read, many did, many learned from it, and many governments Sokan csatlakoztak, sokan elolvasták, sokan megcsináltak, megvalósítottak belőle dolgokat. set out to do what they could to develop different aspects. És több kormány ugye tett azért, hogy különböző oldalait, különböző aspektusait ennek kifejleszik. of it. The biggest dilemma came when we started the medical application to be opened up. When A legnagyobb dilemma akkor indult, amikor elkezdtük megnyitni az egészségügyi oktatásokat. all of us could benefit by it. Ami keresztül önök közül minnyáján tudtak, hogy minnyáján tudtunk hasznosítani ezeket a tanításokat. Minden nyertünk ezekkel a tanításokkal. In this process, Ebben az eljárásban, ebben a folyamatban many of you learned a lot about yourselves and önök közül sokan tanultak sokat önmagukról, the behavior of your body. és a testüknek a viselkedéséről, működéséről. But by opening the pattern, which was cry of many people, is shared it with the government, not with us, created a mayhem for the foundation for a long time. De az, hogy megnyitottuk a szabadalmi beadványokat,
meg ugye a kormányok kaptak, meg mindenki számára az kis zűrzavart hozott létre. In that Az alapítvány számára. process, it was good because it brought a lot of things forward. Abban a folyamatban ez jó volt, mert nagyon sok dolgot előmozdítottunk. It brought research in space, energy, food, agriculture and every other aspects of the technology. Beindítottuk ugye a kutatásokat, űrhajózás, mezőgazdaság, élelmezés, egészség és minden másik, mezőgazdaság, minden másik területet tekintve. Now, as I said, I never promised you Most, amint mondtam, sose ígértem önöknek heaven, but mennyországot. I promised you I'll take man to space. De azt ígértem, hogy elviszem az emberiséget az űrbe. Eljuttatom az embert az űrbe. If you notice, up to now has been the pattern of going to space, elite to nations who could afford it. Ha észrevették, az űrbe való utazás az néhány elit nemzetnek a kiváltsága, akik meg tudják engedni maguknak ezt a luxust. And could cheat and could do whatever to get the knowledge to get out. És akik tudtak csalni, vagy megtenni mindent, azért megszerezzék a tudást, hogy kijussanak. To say they are more superior than the others. Hogy azt mondhassák, hogy ők fölötte állnak rangba bárki másnak. We've seen the stupidity of NASA Láttuk a NASA-nak az ostobaságát, operation, and we've seen az a műveletek ostobaságát, the intelligence of the Russian space és láttuk program. az orosz űrprogramnak az intelligenciáját, We've seen the lies we heard through American organizations. láttuk a hazugságokat, amiket amerikai szervezetek terjesztettek. Space organization that they lied one after another to us. Az amerikai űrszervezetek egyik a másik után hazudoztak részünkre. What they've done in the space, and we have to come understand, Hogy mit tettek az űrben, 99% of it is nothing but és meg kell, hogy értsük, what I call clear white lies to cover what they could not do to show hogy ennek 99%-a egyszerű hazugság azért, hogy elfedjék azt, amit they are superior. nem tudták megtenni, csak azért, hogy mutassák, hogy ők felsőbbrendűek. We've seen in recent past Láttuk a közelmúltban, Chinese have joined the space program. hogy a kínaiak csatlakoztak az űrprogramokhoz. We've seen Russians are literally being the leader in the space from Látjuk, hogy az oroszok day one. az első The Americans took a murderer az első naptól fogva vezető szerepet töltenek be az űrtechnológiákba. what I call one of the most heinous men on the earth, and they made him the head of the program. And that program, because of what he was carried, went to the same way, doomsday. Aztán láttuk, hogy egy aljas embert, egy hírkost, egy űrszerzetet fejébe tettek valahol, és hogy vezeti bukásba az egész szervezetet. Van Braun, we know what he did and what it was the outcome of it. Tudtuk, hogy mit tett, és hogy mi lesz annak a következő. Russians took the most intelligent, but the understanding of the technology. Az oroszok a legintelligensebbet keresték meg, és tették meg a vezetőnek, aki érti a technológiát. And they advanced very fast in the És nagyon nagy mértékben haladtak space technology. az ő technológiákban. We've seen in the past, recent past, Iranians have joined the space program with a Láttuk, hogy a közelmúltban az irániak csatlakoztak az űrprogramokhoz. massive space program, space Hatalmas nagy űrprogramba csatlakoztak, program, and others. és láttuk mások. Indians Indiaiak are not far behind. nem sokkal maradtak le a többiektől. They are doing their best, but Az lehető legjobbat teszik. financial restrictions has made it forbidden for them to go far. De a pénzügyi korlátok az nem engedte, hogy túl messzire jussanak. So the space has become
game for very few. Tehát az űrkutatás az nagyon kevéseknek a játszmájává vált. Could have the knowledge, but still used to do what we did with the birds. No further than what we do with the birds. And what we've done, we've taken the energy from the bird and we put it in one bag and we have seen where it's gone. Tehát úgy néz ki ez, mint az, hogy amit a madarakkal tettünk, hogy elvettük a madaraktól az energiát, beraktuk egy zsákba. My thoughts are very clear in what I've done and what I'm teaching you and what I'm about to say. Nagyon világosak a gondolataim arról, hogy mit tettem és hogy mit fogok oktatni önöknek. As you all know, we've been teaching the space technology. Mint tudják, oktatjuk az űrtechnológiát. To all of you. Mindnyájuk számára. Tehát mindnyájuknak oktattuk és oktatjuk az űrtechnológiát. I opened the book of science to the Iranian government exactly 10 years ago. Pontosan 10 évvel ezelőtt nyitotta meg a technológiáknak a könyvét az irániak számára. 10 évvel ezelőtt. When I was approached by the Iranian government, amikor megkeresett az iráni kormány, to take the space technology to Iran, hogy Iránba vigyem az űrtechnológiát, and launch the Iranian spaceship program. és hogy beindítsák az iráni űrprogramot. For 10 years, I sat on the sideline watching when the knowledge will be shared and for what purpose. 10 éve állok itt a szélen, figyelve, hogy mikor fogják ezt a technológiát megosztani másokkal is. Úgy, mint a kis padonőm. I stayed in Tehran for first 3 weeks, signing an agreement that my technology cannot be used to harm no one. Az első 3 hétben, amikor Teheránba mentem, akkor aláírtunk a szerződést, hogy az űrtechnológiákat nem lehet használni arra, hogy bárkinek is ártsanak vele. And the Officer of His Excellency, the President of Iran, signed the És az ő excellenciája, agreement. Ahmadinejad aláírta ezt a megállapodást. And we launched the technology. És elindítottuk a technológiát. But what saddens me, the technology has stayed in the hand of very few. De ami elszomorít az, hogy ez a technológia csak néhány embernek a kezében van. Little bit of it has been shared with the Russians, which they expanded it. Egy kicsi részét megosztottak az oroszokkal, akik azt továbbfejlesztették. Little bit of it has been shared by the Chinese, which Vagy egy keveset megosztottak az oroszok, ezt továbbfejlesztették, egy kis darabkát azt megosztottak a kínaiak, has been confirmed to me personally, face to face. amit személyesen szemtől szembe igazoltak számomra. And they are proud and thankful for what they have received. És büszkék és hálásak azért, amit kaptak. I respect the office of the Chinese government. Tisztelem a kínai kormánynak az irodáját. And for that reason, I see the time has come to change. És ezért ebből az okból kifolyólag látom, hogy eljött az idő a változásra. In 2012-ben we gave the key of the patterns and the knowledge to governments they did not share. átadtuk a kormányoknak az USB kulcsot, pendrive-ot a tudással, de ők nem osztották meg. And when we opened it, we all shared. We did De amikor megnyitottuk, akkor mindenki megosztotta. not hide anything. And opened Nem rejtettünk el semmit, we became stronger and we shared more. és ezeknek a tudásnak a megnyitásával csak erősebbek lettünk, és többet tudunk megosztani. Even though they made a lot of threats of us against a lot of us.
Annak ellenére, hogy nagyon sok fenyegetés volt ellenem, még mások ellen is körülbelül. They poisoned to kill me. They Megmérgezték, hogy megöljenek. blew my car up. Felrobbantották a kocsimat. High speed chase and shooting on the motorways of Belgium. Belga autópályán nagysebességű kocsiüldözés, meg lövöldözés volt. All has been part of the exciting part of this life. Ez mind ennek az életnek az izgalmas részéhez tartoznak. But as I said, De, amint mondtam már, we shared everything clearly. világosan megosztottunk mindent. And for that purpose, we gave És ebből a célból the government 10 years flight time lead. a kormányoknak adtunk 10 év előnyt repüléshez. That flight time lead is over. Az a 10 év előny elmúlt. On the 14th and the 15th of April, 10 days from today, Április 14-én és 15-én, mától kezdve 10 nap múlva, we'll go to the same patterns we did with the health and with energy. ugyanúgy elindulunk az egészségügyi és az energia szabadalmakkal. The spaceship blueprint day is announced on that day. Az űrhajó mintaterv nap, az most be lett jelentve, most bejelentjük ezt a napot arra a napra, az első napra. Április 14-e, szombat, 10 nap múlva. And in those 2 days, we do exactly the same as what we did before. És azon a 2 napon, 11-15-ig ugyanazt tesszük, amit korábban már megtettünk. We open the knowledge of space, Megnyitjuk az űrnek, az űrutazások tudását. part of it we know, part of Egy részét tudjuk, it we don't, egy részét nem tudjuk, and all of us race towards flight. és mindnyájan elindulunk a repülés irányába. Now we become the control of our lives in a Most mi válunk az életeink irányítóévá space. az űrben. The foundation will provide every facility that every one of you can produce a spaceship. Az alapítvány biztosítani fog mindannyiak számára mindent, ami szükséges, hogy létre tudjanak hozni űrhajót. We share knowledge, and openly you share knowledge back with us. Tehát megosztjuk a tudást, és önök nyíltan, viszonozva is megosztják. In the ethos of the foundation. Ez az alapítványnak az étosza. Mi adjuk a tudást, és önök, amit ebből csinálnak, azt a tudást is továbbadják, és megnyitják. Tehát ez az alapítványnak az étosza. We start at 10 o'clock on Saturday the 14th Central. Közép-európai idő szerint 10 órakor, szeptember 14 április 14-én, 10 órakor közép-európai idő szerint kezdünk, European time, and we'll look at every angle. The és megtekintjük minden oldalról. flight is not just a flight. A repülés az nem csak repülés. To fly and be hungry is no good. Nem jó dolog repülni és éhesnek lenni. To fly and not knowing how to create energy is no good. Úgy repülni, hogy ne tudjunk energiát létrehozni, ez megint nem jó. To fly and not knowing if you come across a position of pain and suffering, how to sort it out. So the two Repülünk, és nem tudunk úrrá lenni egy olyan helyzeten, hogy fájdalom vagy betegség áll, az megint nem. days, we can go even to 3 days,
Ezen a 2 napon, vagy esetleg tovább haladhatunk egy harmadik nappal is, will be a collection of understanding how different aspects of technology now applies in the space. Érintjük, hogy összefoglaljuk minden oldalát ennek a technológiának, ami érinti ezeket az aspektusokat. And then will come somewhere during the 2 days Majd utána valamikor a 2 napa to flight system, how we see it, how the structure is getting built by the Keshe Foundation scientists, and then szó lesz arról, hogy hogyan látjuk a repülőrendszereket, hogyan tudjuk ezeket megépíteni, a Keshe alapítványnak a tudományos részlegének a munkái szerint. it becomes onto you to start the race. És utána önökön lesz a sor, hogy elkezdjék a versenyt. Now the race is with a one nation, one planet government, which is us, Most a verseny az vagy futam, az az egy bolygó, egy nemzet, egy faj általában. Mi vagyunk gyakorlatilag. with what I call local governments, which is nations. A helyi kormányzatokkal, amiket úgy hívunk, hogy nemzetek. Tehát ez a futam vagy verseny indul el. We take our decision to become one nation, Meghoztuk a döntést, hogy egy nemzetté váljunk, and rapidly we develop. Is the és nagyon gyorsan fejlődünk. burden on all of us. Ez mindjárt vállára nehezik. We will open all the channels that Megnyitunk minden csatornát, every single one of us can build this vision. hogy közülünk mindenki, minden egyes személy meg tudjon építeni egy űrhajót. The system to give us the freedom, the choice is ours. A rendszer, ami megadja nekünk a szabadságot, a választás, miénk, And as we say, when there is a hurricane, és mint mondjuk, hogyha van egy vihar, everybody takes shelter and finds a way to survive. mindenki próbál egy fedezéket találni, és próbál egy lehetőséget találni a túlélésre. And this is that time. És ez az az idő. We are not making any predictions, Nem teszünk semmiféle előrejelzést, vagy jövendőmondást nem teszünk, but we are fulfilling the promise. hanem beteljesítjük az ígéretet. The man to be free in space. Hogy az ember szabad legyen az űrben. From next Saturday, Sunday, Következő szombattól, vasárnaptól you have 2 choices. 2 lehetőségük lesz önöknek. Use the physical structure Használják a fizikális szerkezetet, aircrafts, repülőjárműveket, léghajók, magnet systems, magravrendszereket, combination of whatever you see, mindenkinek, amit látnak, annak a különböző kombinációját. learn from the masters of the Keshe Foundation Space Technology, amiket a Keshe alapítvány űrs technológiából tanultak. or Vagy those of you who understand more azok önök közül, akik többet fognak megérteni, and have understood more, és már többet értettek meg, use the space of your soul. a saját lelküknek a terét fogják használni. Not many of you will achieve that point, Önök közül nem sokan fogják elérni ezt a pontot. because the clarity of soul is the demand of the existence in the universe. Mivel a lélek
tisztasága, áttetszősége, a követelmény, hogy a világegyetemben létezhessünk, a világűrben. What we call full transparency of the soul to Amit úgy hívunk, a léleknek a teljes átlátszósága, the man itself. az embernek. So, next Saturday, 14th and the 15th, Következő szombaton és vasárnap 14-én, 15-én is the time lesz az idő, when we start teaching the spaceship program amikor elkezdjük oktatni az űrprogramot, technology openly. az űrtechnológiákat. You will see Látni fogják, what Keshe Foundation scientists, which is most of you and all of you, amit a Keshe Alapítvány tudósai, amik önök is, és legtöbben önök közül, have developed in which már kifejlesztettek, direction. és milyen irányba fejlesztettek. I have asked to be a full open transparency on our aspects. Amit kérek, egy teljes áttekinthetőség, átlátszóság minden tekintetben. The teams in the background which are working. Vannak csapatok a háttérben, amelyek dolgoznak. If you have developed the technology, Ha kifejlesztettek egy technológiát, back in touch with the Keshe Foundation. lépjenek kapcsolatba, viszonozva ezt a Keshe Alapítvánnyal. There is a link on the screen as you see. A képernyőn van egy link, amit látnak. It says, we are ready to open the space to mankind. Azt írja, hogy készek vagyunk, hogy megnyissuk az űrt az emberiség számára. 14th of April 2018, 2018 év április 14-én the day of Mojans. a mozsanaknak a napja. A mozsán napja. We need to take the step to stop a lot which is about or cover Meg kell tegyük a lépést, hogy megállítsunk sok mindent, governments, feeble governments have planned to do. amit kormányok terveztek megtenni. Through opening up the space this way, Az e-módon történő űrnek a megnyitása, what we said is fulfilled. It wasn't a promise, it was a deliberate act to eradication of the borders. mint mondtuk, ezt megnyitottuk. Ez egy ilyen ígéret volt, és amivel jár a határoknak a teljes megszüntetése, nemzeti határok megszüntetése. Those of you who can fly, Azok közül, akik majd tudnak repülni, those of you who create the condition of flight, akik létrehozzák a repülésnek a körülményeit, feltételeit. now the governments have to accept Most a kormányok ezt el kell, hogy majd fogadják. there is need for a common ground, universal balance. Szükség van egy közös terepre, egy közös platformra, egy egyetemes egyensúlyra. And with it, will take you some 6 months to 12 months És ezzel együtt 6-12 hónapba fog telni, that we will see the first departures from this planet. hogy lássuk az első indulásokat erről a bolygóról. Keshe Foundation team is there to support Keshe alapítványnak a csapatja ott van, hogy támogatást nyújtson, and will be open and transparent. és átlátszó lesz, és nyitott lesz. You have to understand, as you seen wealth coming to different nations, they start traveling around this planet in what I call huge numbers. Mint látták, hogy a világ nemzeteiből nagy számban elkezdtek az űrben
dolgozni. For past decades, we will see the same. But És évtizedekbe tellett ez. at the end, Hasonlóan fogjuk ezt látni, we all go back home. de a végén mi mind haza fogunk térni. We do not expect to lose many, Nem várjuk, hogy sokat veszítsünk el, but we expect to have many travelers. de számítunk arra, hogy sok utazónk lesz. As we've seen in 1970s, Ahogy láttuk az 1970-es években, was the Arabs which was traveling around the world, and then was the Japanese, az arabok voltak, akik világutazókká váltak, majd utána a japánok, akik körbeutazták a földet. and then we saw everywhere we went was Japanese writing, Mindenféle láttunk japán felirat, and then it became another lot, and now it's Chinese, and God knows és most kínaiak a világutazók, és the next step will be the whole human race és Isten tudja, talán az egész emberi faj lesz a következő, traveling everywhere. hogy mindenhova utazgatnak a földön. By the teaching which starts, by Az oktatással, ami megkezdődik, sharing which starts next Saturday, a következő szombaton elkezdő megosztással, we see the need for new regulations and rules. szükségét látjuk új szabályozásoknak, új szabályoknak, vagy jogszabályozásnak. Transportation, international conditions of travel. Szállítás, nemzetközi utazási feltételek. New conditions for literally understanding that we have to be correct. Új feltételek kellenek, hogyha szó szerint megértsük, hogy hát korrektek kell, hogy legyünk. In conducts and operations. Viselkedésben, működésben, műveletekben. As we see at the present time, Ahogy láttuk a mai időkben, when we finish our sightseeing trips, we go back home. mikor befejezzük a kirándulásainkat, utána hazatérünk. We go around Europe, we see from Eiffel Tower to London Bridge, Körbejárjuk Európát, megnézzük az Eiffel-toronytól a London hídig, London Bridge-ig, to Colosseum in Rome, megnézzük a római kolosseumot, but we all end up back home. It de a végén mind hazatérünk. was a nice trip. We És egy jó kirándulás volt. saw new things, and the next trip És láttunk jó dolgokat. is to South America, and A the következő utazás aztán Dél-Amerikába lesz. next trip we go to see the wildlife in Africa. Következőben megnézzük a vadonban az életet Afrikában. Nothing will change with the man. We still do this, but Semmi se fog változni az emberrel. Ugyanígy megtesszük ezt. next time we go to see the planet Mars, De legközelebbi alkalommal meglátogatjuk mondjuk a Mars bolygót, and what happens in the other galaxy. vagy mi történik más galaxisokban. But we all come back. De mind visszatérünk. Home is Earth. Az otthon az a Föld. We have to understand the time of maturity of man has come. Meg kell, hogy értsük, az emberiségnek, az érettségének az ideje eljött. And when in time we learn to be peaceful, És hogyha majd idővel megtanuljuk, hogy békések legyünk, universal community as it's been open to us, az egyetemes közösség nyitva van számunkra, will communicate and open the channels. Then majd kommunikálni fog, és megnyitja a csatornákat. we'll see galaxies and universes, És látunk majd galaxisokat, univerzumot, not on the planet Earth spaceships, but by collective of spaceships, conditions and parameters. nem földi járművekkel, űrhajókkal, hanem kollektív paraméterek szerinti űrhajókkal. So, in so many ways, Ja, sokféleképpen. next Saturday the 14th Következő szombaton 14-én and Sunday the 15th és 15-én vasárnap is exam day. And we all need to graduate. egy vizsganap lesz, és mindnyáján át kell menjünk a vizsgán.
Some of us graduate as team, some of us graduate in a specific way and condition for us. Egyesek csapatként fognak átmenni a vizsgán, leérettségizni, mások pedig the planet Mars and what happens in that next Saturday. Literally understanding that we have to be correct in conduct back home. We go around the planet Mars. We have to understand the time of maturity of man has come. And when in time we learn to be peaceful, universal community, as it's been open to us, we'll communicate and open the channels. Then we'll see galaxies and universes, not on the planet Earth spaceships, but by collective of spaceships, conditions and parameters. So, in so many ways, next Saturday the 14th. Sokféleképpen, következő szombaton 14-én, and Sunday the 15th, és vasárnap 15-én exam day. Vizsganap lesz, érettségi vizsga. And we all need to graduate. És mi mindjárt át kell, hogy menjünk leérettségizni. Some of us graduate as team. Egyesek csapatként fognak leérettségizni. Some of us graduate in a specific way and Egyesek egy specifikus módon, condition for us. speciális feltételek között számuk. No one should be proud that I achieved this, Senki se kell, hogy büszke legyen, hogy ezt elérte, because collectively we have trained each other, we have taught each other. mert kollektívan oktattuk egymást, egyik a másik. And as it says, arrogance of knowledge should be buried in the deep oceans of this planet. A tudás arroganciája el kell legyen ásva mélyre az óceánoknak a fenekén. De nem kell, hogy büszkék legyünk a tudásunkra. We should not be arrogant. We should share completely. Nem kell, hogy arrogánsak legyünk, meg kell, hogy osszuk teljesen. And at the same time understand És ugyanakkor megértsük, some 10% of the world population a világ népességének kb. 10%-a be interested in this. érdekeltek vagyunk ebben. But others still want to carry on with their lives, Míg a többiek el vannak foglalva, hogy tovább vigyék az életüket. to be with their wives, to be with their children, Hogy a feleségeikkel, a gyermekeikkel legyenek. to still have that little corner shop. Vagy hogy meglegyen az a kis sarki boltocskájuk. Some still strive to be the heads of organizations, and Egyesek még mindig küzdeni fognak, hogy valamilyen szervezetnek a fejévé adjanak. some still try to hold on to the seat of leadership. Mások próbálnak ragaszkodni, hogy megtartsák a vezetői széküket. But in a way, by changing the condition as of next week, De egyféleképpen megváltoztatván a körülményeket, feltételeket jövő héten, the whole structure of the running of this planet az egész bolygó irányításának, vezetésének a struktúrája moves into the hand of the Earth Council. át fog térni a Földtanácsnak a kezébe. It will move because Azért fog átmozdulni, it's alternative to one nation, it's collectively one nation. mert az alternatíva egy nemzethez, az kollektívan egy nemzet. And we will see the world leaders become more or less the counselors of És majd látni fogjuk, hogy a világvezetők többé-kevésbé the bigger structure a tanácsosai lesznek a nagyobb struktúrának, within the structure of the Keshe Foundation, and a Keshe alapító nagyobb struktúráján belül, the same with the Universal Council. és ugyanez az egyetemes tanácsa. We established the coins, Létrehoztuk az érméket,
Múlt hetekben be lett jelentve, hogy létre lett hozva a Keshe alapítványnak a virtuális érméje, mint univerzális fizetőeszköz, ami nem arról szól, hogy azért vesszük meg, hogy spekuláljunk vele, hogy mennyit fog ugrani értékében, mert ez nem spekulatív csereeszköz lesz, hanem ennek a hátterében ott áll a világszerte a Keshe alapítvány termelési bázisa. Tehát valós érték áll mögötte. Tehát nem olyan, mint egy bitcoin például, hogy lehet. És névre szól. Erről meg egy összefoglalót majd máskor. This is there, and it was one of the cornerstones of the completion of this program. Ez ott van, ez az érme, és ez az egyik sarokköve ennek a programnak. We gave it 2 or 3 weeks to settle. Adtunk 2-3 hetet, hogy ez megállapodjon. And as you will see, És mint látni fogják, the coins az érmék will become national reserve for many nations. sok nemzet számára nemzeti alappá fognak válni. They'll come national reserve for councils of Nemzeti alappá fognak válni a tanácsoknak, nations. nemzetek tanácsainak. We'll see one of the best things with this will override the walls which are planned to be built. A legjobb dolgok egyik, hogy látni fogják, hogy ez túl fog lépni azokon a falakon, amiket építettük. What is the use of building a wall Mi haszna van egy falnak az építésének, when you can be in Washington in no time from amikor semmi idő alatt Washingtonban lehetünk? Mexico City? As they said, many of us with a tin pot pan will be sitting in front of the Washington. Mondtuk, sokan közülünk perceken belül ott tudunk Washingtonban, The White House. a Fehérháznál. Next day we travel to Moscow to see what is there. Következő héten elutazunk, vagy következő nap elutazunk Moszkvára, hogy megnézzük, mi van ott. The day after we travel to Red Square to see what the beauty of China. Utána a következő napon megnézzük a béketeret Kínában. The world leaders have to move. They have no option as of today. Mozdulniuk kell a világ vezetőjének, nincs más lehetőségük. But to open the gates Csak az, hogy megnyissák a kapukat, and start what we call one nation unification. és megkezdjék az egy nemzeti való egyesítést. They'll still be busy with their own plans, Még el lesznek foglalva a saját terveikkel, but when many of you start traveling, de amikor sokak önök közül elkezdenek majd utazgatni, they'll force the condition. az ki fog kényszeríteni egy állapotot. And this is what we are here for. És ezért vagyunk itt. To force condition of peace, Hogy erőltessük a békének a feltételeit, by demolishing the borders. azáltal, Man-made borders hogy megszüntetjük, ledöntjük a határokat. for those who want to rule a bunch of people. Now, man has become unruly because now the border is the atmosphere of this planet. Vannak a határok sok ember számára, de most az új technológiákkal az atmoszféra, a légkör lesz a határa a Földnek. Not the imaginary line of this planet, Mint egy képzeletbeli határvonal ennek a bolygónak. which they have decided, which they have changed according to what they could spare and kill. Nem az, amit ők döntöttek el, hogy melyik az a terület, ahol tudnak kegyet gyakorolni, vagy ölni. By demolishing the borders,
what we promised the people, határok ledöntésével, amit ígértünk, this will come. el fog jönni. Because there is no use fighting Mivel nincs haszna, hogy harcoljunk for what doesn't exist. valamiért, ami nem létezik. The currencies will collapse into one as A különböző fizetőeszközök össze fognak omlani there is no exchange rate to egyetlen egyé, és nem lesz akkor váltási árfolyam. be better than the other to value more. Nem lesz, hogy az egyik értékesebb a pénze, mint a másik többet ér. This is why we put the one coin in. Ezért tettük be azt az egy érmét. That we established the Earth Council as Létrehoztuk a Földtanácsot, one government for planet, mint egy kormányzat az egész bolygó számára, and the coin was essential to be és lényeges volt, hogy legyen ez az érem, as that part. It is our job. We have annak a része. established the one nation, and with it will come peace. A feladatunk, hogy megalapítsuk ezt az egy nemzetet, és ezzel létre fog jönni a béke. It was a clever way to do it, but it's Egy ügyes módja volt, hogy ezt megtegyük. done. We have the knowledge, we have the technology, Megvan a tudásunk, megvan a technológiánk, and we have the result to see this through. és megvan a forrásunk, hogy ezt keresztül vigyük, és meglássuk, megvalósulni. Those of you who were happy with your millions, Azok önök közül, akik boldogak a millióikkal, stay with millions. maradjanak a millióikkal. Those of you happy with your tent, Aki boldog a saját sátrával, stay with your tents. maradjon a sátraival. But in totality, the mankind, A teljességgel az emberiség, as has been my wish, has moved into the peaceful dimension. ami volt az óhajam, egy békés irányba mozdult. We will work together. The channels of the Keshe Foundation teaching opens up more Együtt fogunk dolgozni, rapidly, gyorsabban fognak megnyílni a Keshe Alapítványnak az oktatási csatornáink, and once the Keshe Foundation members és egyszer a Keshe Alapítvány tagjai, and the members of this planet és ennek a bolygónak a tagjai start moving, we start teaching you about what I call universal community. elkezdenek mozdulni, akkor elkezdünk megtanítani önöket az egyetemes The tanulmányt, language, az egyetemes közösségről, az egyetemes nyelvről, the ambassadorialship, hogy működik a nagykövetség, a nagyköveti szerep a egyetemes szinten. the understanding of the operation, the interface interaction that A megértése a működésnek, we do not lose many, annak a felületnek a megértése, hogy ne veszítsünk sokat, how we become accumulated to become one race in the hogyan tudjunk egyesülni, hogy egy nemzet legyünk universe. az univerzumban. Teachings will carry on in a very much same, but much in depth, but Ugyanúgy fognak folyni az oktatások, de nagyobb mélységbe, understanding of the soul. a léleknek a megértésével. Those of you who have reached the level to switch will Azok önök közül, akik elérték azt a szintet, hogy átváltsanak, switch that you don't need a spaceship. You can hogy ne legyen szükségük űrhajóra, expand the dimension of your life according ki tudják fejleszteni, ki tudják bővíteni az életüknek to your own position. az aspektusait, a dimenzióit, a saját pozíciójukat. Every soul has the capability to become a sun and Minden lélekben megvan a képesség, hogy egy nappá váljon, position itself accordingly, és hogy úgy helyezkedjen, and then manifest itself at that point. hogy képes legyen megnyilvánulni egy adott pontban.
Not many will reach this point Nem sokan fogják elérni ezt a pontot. because it needs a lot of clarity of soul, as I've said before. Mert, mint mondtam korábban, egy nagyon nagy áttetszősége, a léleknek egy nagy áttetszőségét, világosságát, tisztaságát igényel. So, our date for freedom of the man is April the 14th at 10 o'clock Central European Time. Tehát az időpontja az emberiség szabadságának az indításához 2018-as év április 14-10 óra közép-európai idő szerint. And number of people have been trained to be Mojans. Egy bizonyos számú ember kapott oktatást, kiképzést, hogy mozsanná váljék. Your time starts. Az önök ideje most itt van. Elkezdődik. You've been taught enough. Elég sokat lettek tanítva. Now is your graduation. Most itt van a vizsgai ideje. You have to be shoulder to shoulder with Vál mellett the Earth Council members, kell, hogy legyenek a Földtanács tagjaival, with the Universal Council az egyetemes tanács tagjaival, members, and go back in what you've been taught. és térjenek vissza azokhoz a dolgokhoz, amikről oktatást kaptak. While you were with me for those weeks. Reflect, and now you teach. Tükrözzenek vissza, és most oktassanak, amit tanultak eddig. Now what you've been taught and with what you have understood with Most, amire tanítva lettek, amit megértek, teaching with those who take into space will complete the whole structure. tanítsák azokat, akiket eljutottak az űrbe, és ez ki fogja teljesíteni a struktúrát. You thought you know not, but you understand you know a lot. Gondolták, hogy nem tudnak sokat, de hogy megértsék, nagyon sokat is tudnak. It's 5 of you, and 5-en önök közül, in that structure és abban a struktúrában you support 5 members of the Earth Council. a Földtanács 5 tagját támogatják. Now you understand your position. Most értik a saját pozíciójukat. And in that process you learn. És abban a folyamatban tanulni fogunk. You learn how to guide mankind Tanulják, hogy hogyan irányítsák az emberiséget, to what you have learned from us arra, amit tőlünk tanultak. during the time when you were in Accra with me, and Volt az idő, amikor ott voltak velem Akrában, then when I flew you to China to stay majd utána elrepítettem önöket Kínába. with me. The trip was to show the nations don't exist, and how Az utazás azért volt, hogy megmutassam, hogy a nemzetek nem léteznek, hope you understood. hogy határok nem léteznek, és nem megérteni. In this process, we need to go further and Ebben a folyamatban tovább kell, hogy lépjünk, understand more. és hogy többet értsenek meg. Even though we know a lot, we know Még akkor is, ha sokat tudunk, not much, because nem tudunk valójában nagyon sokat. the knowledge of universe is unlimited. Mivel a világegyetem tudása korlátlan. Many of you who endeavored to understand the technology Sokan közül akik felvágtak, hogy megértsék a technológiát, took to different aspects of it, annak különböző aspektusai, különböző oldalait vették, and you became specialized in it. és szakértőké váltak azon a területen. Use your speciality and Használják a szakterületüket, a szakosodásukat, bring it out. és hozzák elő. If you have endeavored to do a flight system, get in touch with the Keshe Foundation. Ha még sose csináltak egy repülőrendszert, akkor, vagy ha létrehoztak egy repülőrendszert, akkor lépjenek kapcsolatba a Keshe alapítvánnyal, And we give you
a point to show what you've done and És adunk egy pontot, hogy megmutassák, hogy mit csináltak önök. what you have achieved Mi az, amit elértek, megvalósítottak. on the 14th and 15th. 14-én és 15-én. We have preset a program to follow, but in cases we allow people to come in to show. Tehát előre készítettünk egy programot, de hogyha itt az eset, akkor engedjük az embereket, hogy megmutassák, amit csináltak. Collectively moving on. We open the full blueprint Megnyitjuk a teljes of the mintaterveket, spaceship program. a világi, az űrhajó programnak a mintaterveit. Teljesen megnyitjuk. I wonder how we collectively will change the position. Csodálkozom rajta, hogy hogyan kollektíven fogjuk megváltoztatni a pozíciónkat. As I said, Mint mondtam, volt, the condition has come. a feltétel megjött. One or two and the third group of Keshe Foundation team Egy vagy kettő, vagy a harmadik csoport a Keshe alapítvány csapatában have managed to achieve what we call elérték, megvalósították azt, amit úgy hívunk, hogy theoretical wind flow. The wind flow is the backbone of completion of the knowledge. wind flow, szél, áramlat, amit úgy hívunk, hogy a tudásnak a beteljesítése. How you change the magnetic field will give Hogyan tudják megváltoztatni a mágneses mezőt, you a structure, will give you energy, létre fogja hozni a struktúrát, adni fog energiát, will give you food, will give you adni fog táplálékot, medicine and vagy gyógyszert, materials as you need, vagy anyagokat, ahogy csak szükségük van rá, as you wish. amik csak óhajtanak. This was a crucial point. Ez egy ilyen sarokpont volt. The creation of variety and diversity in gravitational magnetic field flow Field flow, nem wind flow. Tehát a mezők áramlását megvalósították. Ez egy sarkalatos pont volt. Tehát a pár másodpercet visszatettek. you food, will give you medicine and materials as you need, as you wish. This was a crucial point. Tehát ez egy sarkalatos pont volt a mezők áramlásának a létrehozása. Mezők áramlása, field flow. The creation of variety and diversity A változatosságnak a létrehozása, in gravitational magnetic field flow, gravitációs mágneses mezőáramlásban, which gives the magnetic plasmatic wind. ami megadja a mágneses plazmatikus szelet. Now you understand why it was so important. Most már értik, hogy ez miért volt fontos. When there is no variation, Ahol nincsen változás, there is no movement. vagy változatosság, ott nincsen mozgás. When there is a gradient and variation, Ahol van egy grádiens, egy fokozatosság és egy ilyen változatosság, it creates a wind, ott létrehozhat egy szelet, a flow. egy áramlást. And you needed that plasma flow, És szükség van arra a plazma áramlásra, that you have the combination of all the strength of hogy megkapják az összes the térerősségnek a kombinációit, magnetic fields, that you could create everything you need from a it. mágneses mezőkét, hogy bármit létrehozzanak vele. From submatter to matter,
szubmaterián keresztül, materián anyagon keresztül, to the speeds of light and beyond. fénysebesség és azon túl. Now you understand why it's so crucial. Most értik, hogy ez miért annyira sarkalatos. As some slows down, or we force it to slow down, Ahogy valami lelassul, vagy kényszerítjük, hogy lelassuljon, will come to the visibility of the material state of el fogja jutni gans, which a ganz állapotnak, a anyagállapotnak a láthatósága szintjére, gives the physicality of the spaceship. ami megadja az űrhajónak a fizikalitását. Some will become at the speed that create the condition of protection, Némelyik olyan sebességet fog elérni, hogy megnyújtani fogják a védelmet, and some in the internal flow become energy low level enough és egyesek a belső áramlásokba eléggé alacsony energiájúvá válnak, that it can be absorbed by the soul of the man hogy az ember lelke azt képes lesz befogadni, and not by the physicality of és nem az embernek a teste. the space. Különböző térerősségű plazma áramlások, szelekről van szó. Feeding time is very much different than what we are used to in the planetary system. Az űrhajóban teljesen másképpen működik a táplálás, mint amit a bolygón szoktunk meg. When you travel in the depth of space through the conditions of the plasma transformation, Amikor a plazma átalakulás feltételei között utaznak az űrben, you feed the soul a lelket táplálják, and not the man. és nem az embert táplálják. And then the soul decides Majd a lélek eldönti, how the physicality will manifest itself hogyan nyilvánuljon meg a test, a testiség, a fizikalitás, according to the condition of the environment. a környezetnek a feltételeitől függően, vagy annak megfelelően. We know this very well. Ezt nagyon jól tudjuk. When the soul of a child, to satisfy the condition of the area and the parents, Amikor egy gyermeknek a lelke, hogy megfeleljen, hogy beteljesítse azokat a feltételeket, amiket a terület adja, vagy a szülők, will come of a brown skin in Africa, úgy lesz barna bőrű Afrikában, of the white skin fehér bőrű in Europe, Európában, and of what we call yellow in China. vagy az, aminek úgy hívunk, hogy sárga Kínában. It's the condition of the satisfaction of the fields of the environment A környezetnek, a mezőjének, a feltételeinek való kielégítése. Tehát a környezet feltételeinek a kielégítése az, ami megadja, hogy milyen módon nyilvánul meg a test. which gives the physicality, and not the physicality dictates the soul. Tehát nem a test diktál a lélek formáját, hanem a lélek diktálja a testnek a megjelenését attól függően, hogy hogyan kell megfeleljen az adott környezetnek a mezőnek. And in the space, what we will Az produce űrben feed the soul of the man. mi termelni fogunk, hogy táplálja az ember lelkét, And then you understand when you can feed the higher level, then the higher level decides how to manifest itself at the lower. Az űrben olyan mezőket hozunk létre az űrhajóban, amelyek az ember lelkét táplálják, és majd az ember lelke egy magasabb szinten eldönti, hogy az alacsonyabb szintet, a testet, az hogyan fogja megnyilvánítani, vagy táplálni. level. This is one of the keys to travel in deep space. Ez az egyik kulcsoknak, hogy az űrutazásnak a kulcsainak. Ez az űrutazás kulcsainak egyike. Many of you will understand this very rapidly. Nagyon sokan önök közül ezt nagyon gyorsan meg fogják érteni. And in that process, És abban you a folyamatban
will find out that the body will dispose of what doesn't need. Rájönnek arra, hogy a test majd megszabadul attól, amire nincs szüksége. In the magnetic field system, Egy mágneses mezőrendszeren keresztül, more than the matter states, inkább, mint egy ilyen anyagállapotú rendszeren keresztül, as we do today. mint ahogy szoktuk. The confirmation of the existence comes through the soul of the man and not through the physicality of the man. A létezésnek a visszaigazolása, az nem a testen keresztül, hanem a lelken keresztül történik. So what happens when you take into these Mi spaceships? történik, amikor ilyen űrhajóba szállnak? Hunger is never considered. Sose számolunk az éhséggel, Because the soul is fed. mivel a lélek az táplálva lesz. The way the soul decided the face and the shape in the womb of the mother, Ahogy a lélek eldöntötte az anyamékben, hogy milyen arcú, meg milyen formája legyen a test, now the womb of the mother becomes the spaceship. most az anyamék helyét az űrhajó belső tere veszi át, And the feeder becomes the dimension of the fields within the structure of the ship. és a tápláló az az űrhajó struktúráján belül levő mezőkből fog állni, Which feeds the soul of the ami man. táplálni fogja az ember lelkét. That might have shocked a lot of you if you understood what I Sokkolhat sokat önök közül, hogyha megértik, just said. amit éppen elmondtam. Those of you who were worried how you carry Azok, food akik azon aggódtak, hogy olyan szállítanak élelmiszert, and how you warm yourself és hogy melegítik fel önmagukat, and how you clothe hogyan yourself, öltöztetik magukat, cover yourself, takarít. you'll find out that the decision will be made by your soul Rá fognak jönni, hogy a döntést az önök lelke fogja hozni, and not by your physical dimensions, which has been the biggest fear of the man. és nem a fizikai dimenziójuk, ami az embernek a legnagyobb félelmének az oka. Once you feed the soul at a higher level, Hogyha egyszer a lelket táplálják egy magasabb szinten, the way we have seen it by reducing in the strength has become laughter, joy and physicality. ahogy láttuk, hogy megváltoztatjuk ennek az erősségét, akkor az lett kacagás, öröm, vagy egyéb hangulat, vagy kedély. This will be done the same. We feed the soul of the man Hasonlóan fog történni, tápláljuk az embernek a lelkét, in the depths of the spaceship of the future. a jövő űrhajónak a belsejében. Not the physicality of the man. Nem az embernek a testi részét fogjuk táplálni. But if the man decides to have a situation where he wants to De eat, hogyha az ember eldönti, hogy egy olyan helyzetre van szüksége, hogy enni akar, the desire will be fulfilled by the soul of the man. azt az óhajt majd beteljesíti az embernek a lelke. Now you understand why I have no worries to feed you in the space. És értik, hogy miért nem aggódom, hogy hogyan tápláljam önöket az űrben. The field strength within the spaceship will Az űrhajón belüli térerősség feed the soul, and the táplálja a lelket, soul will feed the és a physicality. lélek táplálja a testet. Now that you enter the realm of universal community and Most, hogy be fognak lépni az egyetemes közösségbe, knowledge, az egyetemes tudásra, you need to know the kell, truth. hogy tudják az igazságot. Unfortunately, Sajnálatosan there is no
WCs were nowhere in space. We have seen none, as we haven't seen no church. Nincs sehol az űrben, nem láttunk sehol, nem látunk templomokat. We will not see white men only Nem látunk kizárólag fehér embereket. who dispose of what they don't need. És hogy megválnak attól, amire nincs szükségük. Churches, mosques, and WCs don't exist in space Templomok, mecsetek nem léteznek a világűrben. and shall not. So you conduct yourself through the soul Saját magukat a saját lelkük által vezetik, and through the understanding of the condition of the universe. és a világűrben lévő állapotok, feltételeknek a megértésével irányítják magukat. Soul wants to manifest itself. Ahogy a lélek szeretne, vagy akarna megnyilvánulni. This way you will see, as we said, Így módon látni fogják, ahogy ezt már mondtuk volt, man will not find any more prophets to believe in. az emberek nem fognak újabb profétákat találni, akikben higgyenek, Because the soul of the man az embernek a lelke, is the prophet of the man. az embernek a profétája. Now, I can open your eyes Most megnyithatom az önök szemeit, to a slightly bigger dimension than what you thought is there. egy valamivel nagyobb dimenziónak, mint amit önök gondolták, hogy létezik. Now you understand why there are no churches and no mosques and no temples. Most megérthetik, hogy a világűrben miért nincsenek templomok és mecsetek és kegyhelyek. Because the soul of the man is Mert az embernek a lelke, the creator of the totality of the az man. ember teljességének a megteremtője, Be fed accordingly. és a táplálója annak megfelelően. This is why the universe is peaceful. Ez az oka annak, hogy a világegyetem békés, Because the soul cannot go out to harm no one. mert a lélek az nem mehet ki, hogy ártson bárkinek, Not even the physicality of the man himself. még csak az embernek a testiségének sem. Is a joyous time Ez egy örömteli idő, in so many ways. sokféleképpen. We have entered without knowing, Anélkül, hogy tudnánk, beléptünk, but in a way I headed egy you olyan módon, hogy tereltem önöket, in the direction of what I call universal annak az irányában itt úgy hívok, community, egyetemes közösség, in the universal knowledge, az egyetemes tudás, and now you have to understand ezt meg kell, hogy értsék. in the A space, világűrben physicality of the man az ember testisége is totally irrelevant. teljesen lényegtelen. I gave you a hint about this in the past couple of weeks of teaching. Céloztam önöknek erre a pár elmúlt hétnek a tanításaiban. But many of you did not Önök understand. közül sokan ezt nem értették. Maybe now you understand. Talán most megértik. In the recording of Lisa last week, it was there, but many of you did not grasp what it meant. Korábbi fölvételben rajta volt, de sokan nem értették, hogy mit jelent. It's your soul which will dictate the manifestation of your physicality. Az önök lelke az, ami diktálni fogja, parancsolni fogja a testüknek a megnyilvánulását, a fizikalitások, testiség megnyilvánulását. And in that process, És abban a folyamatban is your soul az önök lelke az,
which will decide ami el fogja dönteni, how and where the way you will hogyan és hogy és miként manifest yourself, fognak megnyilvánulni. and what will be manifested out of your soul. És mi az, ami az önök lelkéből meg fog nyilvánulni, még az a rész, ami megnyilvánulás fog nyilvánulni. Many of you will choose not to live with physicality. Önök közül sokan úgy dönthetnek talán, hogy ne létezzenek fizikai síkon. We have seen this before in other races. Hogy ne létezzenek testben. Ezt láttuk már korábban más fajoknál, más bolygókon. It shall not be suicide, Nem szabad, hogy öngyilkosság legyen, but be collective energy towards the universal community. hanem egy kollektív energia az egyetemes közösség felé. Many of you will decide to Sokan önök közül úgy fognak dönteni, take in deep space, hogy a mély világűrbe menjenek, to be part of universal community, hogy részesei legyenek az egyetemes közösségnek, to walk away from the pain and physicality of this planet. hogy otthagyják ennek a bolygónak a testiségének a fájdalmait. We have seen this before. Láttuk ezt korábban, megtörténik. The outcome is beautiful. Ennek a kimenetele, ez gyönyörű. Many of you will decide Önök közül sokan úgy fognak dönteni, this planet needs saving, hogy ezt a bolygó meg kell menteni, ez a bolygó igényli a megmentést, and you want to change. és akarni fogják, hogy megváltoztassák. The ways and path should be laid out by Az utakat és az ösvényeket, your soul. azokat majd az önök lelke fogja lerakni, meg lefektetni. And by no other means. Más módon nem fog ez történni. The man has to understand the path Az embernek meg kell értenie to his soul az utat a saját lelke fele, is the path to his physicality in the dimension of the universe. az a testének az útja, az univerzumnak, a világegyetemnek a terében. When you accept the physicality condition of this planet, Amikor önök elfogadják ennek a bolygónak a fizikai feltételeit, you're conditioned to all his condition. akkor kondicionálva lesznek az összes kondícióhoz, az összes feltételnek, nagyon megfeleljenek. Not what you want. Nem ahhoz kell, hogy igazodjanak, amit szeretnének, hanem amit diktál ez a bolygó. This is one choice you have. Ez az egyik választási lehetőség. When you see the first spaceships Amikor látni fogják az első űrhajókat, and the first shimmers and the first physical condition of the environment of the creation of a space, és az első űrhajóknak a kondícióit, feltételeit, egy pillanat, egy szót ki kéne szótározzak. Azt mondja, hogy shimmer, csillogás, villanás. Amikor látni fogják az első villanásokat, csillogásokat, illetve az első űrhajókat, your soul will decide. az önök lelke fog döntést hozni. Because it has to match the soul of the spaceship. Mivel az önök lelkének illeszkednie kell az űrhajó lelkéhez. This is why we don't exclude the world leaders who committed crime. Ez az, amiért nem zárjuk ki azokat a világvezetőket, akik bűnöket követtek el. It's because the spaceship Ez az űrhajó miatt. does not accept Az űrhajó nem fogadja el such a position. ezt az állapotot.
egy ilyen állapot. I explained this in a very close nutshell with Tom's video. Ezt egy ilyen nagyon közeli dióhéjban elmagyaráztam Tom Salasnak a videójával, Where I showed you, ahol megmutattam önöknek, where I explained to you, ahol megmagyaráztam önöknek. if you look, all that hurricane has done destroyed every leaf and branch on the trees. Hogy látták, hogy a hurrikán az tönkretett minden egyes levelet, minden egyes ágról, a fákról, egy buborékon kívül. But there is none can be found in Garden of Eden, which has been created by fields. So shall be those who have committed crime. Amit nem lehet az édenkertbe találni, ugyanúgy lesz azokkal, akik bűnt követtek el. There'll be an isolating prison cell for those who thought he got away with it. Lesz egy elszigetelt cella azoknak, akik nem tudnak ezen tovább menni. Be it the world leaders, be it the common man, be it the child. The process is easy. Az eljárás egyszerű. As I said, I have completed my mission to take man Amint mondtam, beteljesítettem a küldetésemet, across the threshold. hogy átvigyem ezen az akadályon, ezen a küszöbön az emberiségét. And as of next week, you cross that threshold. És a következő héten átlépnek ezen a küszöbön, ezen a küszöbszint. The universal community will be open to man, and those who try A egyetemes közösség nyitva fog állni az ember számára, to take the behavior of man to the space és azok, akik az embernek a viselkedését megpróbálják az űrbe vinni, will find out there is no space for them to move in. rá fognak jönni, egy számukra nem lesz tér, amiben mozduljanak. You make earth the prison of yourself. Így a földet saját börtönévé fogják váltani. Saját börtönükké fogják váltani a földet. This is how it will be. As I said, we shared with the governments and Ez az, hogy lesz, mint mondtam, megosztjuk a kormányokkal, they refused to share with megosztottuk a kormányokkal a tudást, ők visszautasították, hogy ezt megosszák az emberekkel. the people. I think, as my mother said to me, Gondolom, ahogy anyám mondta nekem, and Armand says to me many times, és Ármen is mondja nekem nagyon sokszor, you have a patience. türelmes vagy. And I waited 10 years. És 10 évet vártam engem. I waited 10 years to change the situation. 10 évet vártam, hogy megváltoztassam ezt az állapotot. But on the other hand, it needed education. De másik szempontból nézve szükség volt az oktatásra. And time has come that we move on. És eljött az idő, hogy tovább lépjünk. We do not open systems that only the Americans or the British or the Europeans or the Africans will have the knowledge. Nem fogunk olyan rendszereket megnyitni, hogy csak az amerikaiak, csak az angol, britek, csak az európaiak, vagy csak az afrikaiak tudnak használni, vagy birtokolni. We share the knowledge accordingly. Do not let no one to intimidate you. Megfelelően osztjuk meg a tudást. Egyetlen egyet se engedjenek, hogy megfélemlítsenek. Do not let no one to stop you from Egyetlen egyet se engedjenek, hogy megállítsa önöket abba, hogy megosszák a tudást. sharing knowledge. The knowledge of a space Az űrnek a tudása belongs to humanity az emberiség tulajdona kell, hogy legyen. because collectively we are here because
Mivel mi kollektívan együtt vagyunk itt, At a time, the Egyptian put the knowledge in. Once upon a time, volt egy idő, amikor az egyiptomiaknak volt a tudásuk, the Africans did, and the volt, amikor az afrikaiaknak volt, time the Chinese and volt, amikor a kínaiak, the rest. vagy amikor mások. Without the collective knowledge, we would have not been here. And A kollektív tudás nélkül nem lennél helyünk, hogy itt legyünk, we would not grow in intelligence. és nem fognánk nőni intelligenciát. So shall be the knowledge of a space. Has to Így kell legyen az űrnek a tudása. be shared unconditionally Feltétel nélkül azt kell, hogy megosszuk, on open basis to all. és nyitott módon mindnyájuk számára. One of the cornerstones of this move Ennek a mozzanatnak, vagy mozdulatnak az egyik sarokköve is the abolishment of kingship. a királyságoknak a betiltása, megszüntetése. As of today, we don't accept no kings as head of states. Mai napig nem fogadunk el semmiféle királyt, mint államfőt. As we do not need heads of states. Mivel az embereknek nincs szüksége államfőkre. We need leaders to guide us. Vezetőkre van szükségünk, hogy vezessenek minket. Leaders who see prosperity and peace. Vezetők, akik gyarapodást és békét látnak maguk előtt. Leaders like President Xi of China. Vezetők, mint például a GL-nek Kínában. Leaders like President Putin of Russia. Vezetők, mint például Putyin elnök Oroszországban. Leaders who lead us to peace Vezetők, akik a béke fele vezetnek, through the consensus, but not through konszenzuson keresztül, lies and cheats as we see és nem hazugságokon és csalásokon keresztül, amit láttuk volt. within the structure of the American government. Ez az amerikai kormánynak a felépítésének szerkezetében. There shall be no king, as Nem kell, hogy legyen több király, every man is a king himself for his soul. mivel minden ember király önmaga a saját lelke szempontjában, saját lelke fölött. Mindenki saját király. Kings are for physical dimension, and now that we understand A királyok azok a fizikai dimenzió számára léteznek, és most, hogy the megértjük level of our soul, a lelkünknek a szintjét, there is no king, nincs többé király. as the all souls are equal. Mivel minden lélek egyforma. Minden lélek egyenlő. I support heavily the Chinese government with the full technology. Teljes mértékben támogatom a teljes technológiával a kínai kormányt, The same with the Russians. és ugyanez van az oroszokkal. And if the Americans decide to join this path, És ha az amerikaiak úgy döntenek, hogy erre az úthoz csatlakoznak, support them too. akkor őket is támogatjuk. The knowledge will be spread amongst Christians, the Muslims, the Jews, and Buddhists, and the rest. Egyformán fogjuk a tudást megosztani keresztényekkel, muszlimokkal, buddhistákkal, zsidókkal és a többiekkel. An equal measure. Egyforma mértékben. I have asked the Chinese community Én megkértem a kínai közösséget, to bring in next week in what they have shared, what hogy jövő héten hozzák, mutassák be, hogy mi az, amit rendelkeznek, hogy megosszák, they understood and how they can help humanity. hogy mit értettek meg, és hogyan tudják segíteni az emberiséget. The same I've done from South American team. Hasonlóan tettem a dél-amerikai csapattal, The same I've done from the Europeans, hasonlóan tettem az and európaiakkal, the same has been done from the Asians, és hasonlóan az ázsiaiakkal, and the same és has hasonlóan been done from Africans. az afrikaiakra számára tettünk. When it comes to the teaching of next week, Amikor elkövetkezik a jövő heti tanítás, we all bring the beauty of each continent mi mindnyájan minden kontinensnek, minden földrésznek a szépségét fogjuk hozni, and in total we make the spaceship. és teljességben
létrehozzuk az űrhajót. It'll be collective work, Közös munka lesz, and we emphasize on it. But és ezt mi csak hangsúlyozzuk. the beauty of it is, once De ennek a szépsége, many of you start taking shape and amikor sokan önök közül seeing your spaceships and kezdenek formátba önteni az űrhajóikat, developing it, the és kifejleszteni azokat, governments will move in, a kormányok is be fognak csatlakozni, and then the Earth Council governs és majd a Földtanács peace in exchange for space knowledge. kormányzása jön azzal, hogy a technológia cserébe a békéért. The presentation of next week is collective of all of us from the A jövő heti bemutató az kollektíva minnyájunké, different part of this planet. a világ több részéről valóké. We need to move on, Tovább kell, hogy lépjünk, mozduljunk, and I celebrated the 14th. és megünneplem azt a 14-ét. As I said many times, Mint mondtam már sokszor, why I chose the name of Mojans. miért választottam a Mozsán nevet? Mozsán. Aki nem tudja, az ő korán eltávozott testvéréről nevezte a Mozsánt. De hosszabb a története. But those who take to space. Miért választottam a Mozsán nevet azoknak, akik az űrbe fognak indulni? In the book, I've explained what it means. És a könyvben leírtam, hogy az mit jelent. The 14th is significant for me A 14-e az jelentőséggel bír számunkra, where I see the freedom of the soul to deeper space. amivel látom a léleknek a szabadságát a mély űrbe, To join the Creator. hogy csatlakozzék a Teremtőhöz, And in the future, will understand és a jövőben meg fogják érteni. why that day was chosen. Miért lett az a nap választva? Why is a weekend Miért egy hétvége? that as many people can participate. Hogy sok ember részt tudjon venni benne. Try to be confident enough to bring Próbáljanak eléggé magabiztosak lenni abban, the knowledge, hogy behozzák a tudást, and don't be frightened és ne legyenek megfélemlülve, of what you bring. amiatt, hogy mit hoznak le. To you might be nothing, but Önök számára az a semmi lehet, semmiség lehet, those who understand will be a lot. de azoknak, akik megértik, az nagyon sokat jelenthet. From next week, we bury all the operations of space agencies around the world. Jövő héten elföldeljük az összes ügynökségnek a műveleteit az egész Földön, As we open a new dimension, amint megnyitunk egy új dimenziót, that we all become man of space. amivel mindnyájan az űrnek az embereivé válunk. We still accept collaboration and cooperation with different agencies. Tehát mi mindig azért várjuk, számítunk a közreműködésre különböző intézményekkel és ügynökségekkel, űrügynökségekkel. We still accept Tehát még mindig elfogadjuk direct negotiations between governments a and közvetlen tárgyalásokat, alkukat a kormányokkal, the Keshe Foundation, Earth és a Keshe alapítvánnyal, Council, és a Földön tanácssal, Exchange of Science for Peace. hogy tudást cseréljünk békéért cserébe, tudást adjunk. And setting up plans that what we call damage És hogy terveket állítsunk föl, is limited
and we can combat factories. Hogy minimális legyen a veszteség, és hogy át tudjunk konvertálni gyárakat, scientists to és think tudásokat, in a peaceful way and hogy békés módon gondolkozzanak, develop peaceful machinery és békés gépezeteket hozzanak létre, than killing machines. inkább, mint gyilkológépek. Tehát itt arra utal, hogy ugye volt a nagy leszerelési hullám a peresztrojka idejében, Európában is nagyon sokan munkahelyeket vesztették, vagy vesztették volna, ha nem lett volna az, hogy más munkát találjanak azoknak, akik a korábban hadipari cégekben dolgoztak. Erről is szólt egyszer egy előadásra, emlékeznek. Tehát az átállás az olyan kell legyen, hogy minél kevesebb legyen a járulékos veszteség. It is part of our work. Tehát ez a munkáknak a része. As I said, I have devoted my life to peace, Mint mondtam, elköteleztem az életemet a békéért, but I know the strength I carry and the knowledge I carry will bring it. és tudom, hogy a tudás, amit hordozok, az meg fogja hozni ezt a békét. And we deliver it. És nyújtani fogjuk vagy szolgáltatni fogjuk ezt a békét. The biggest breakthrough A legnagyobb áttörés, which has been, and I guided some to do it, ami volt, és útba igazítottam ügyeseket, hogy megtegyék, and others will achieve or have achieved it independently, és mások ezt elérték, hogy el fogják érni függetlenül, has been the creation of magnetic field flow. az a mágneses mező áramlásnak a létrehozása. This is how the universe is created. Ez az, ahogy a világegyetem létre lett hozva, meg lett teremtve. Mágneses mezőknek az áramlása. With the flow of magnetic field in the plasma condition, Mágneses mezőknek az áramlása plazma állapotokban, plazma körülmények között, where they slow, they create new conditions of life. But ahol lassabbak létrehozhatják az életnek a feltételeit, with us, we have a control mechanism to control it, so ahol van egy irányító mechanizmus, hogy ezt irányításra dictate what is created all the és time. hogy diktálassuk, hogy mi az, ami teremtve lészen, vagy teremtve lesz bármelyik időben. It's very much like a factory which makes cake. Ez nagyon hasonlít arra, például mint egy gyárra, amelyik süteményt gyárt, Million cakes a week, each one tastes exactly the same, héten keresztül minden sütemény egyforma, because we have set the recipe and we understood. mert beállítottuk a receptet, és megértettük, hogy mit teszünk. This shall be one man. The image, the feeling, the soul, the understanding will all be the same. A kép, az érzés, a megértés, az mind egyforma kell, hogy legyen. Join us and please Csatlakozzanak, és kérjük, take the letter which is released and send it as is on the front page of the Keshe Foundation screen as you see it. vegyék a levelet, és küldjék, ahogy látjuk a Keshe alapítványok az első címoldalán. Invite every world leader, Hívjanak meg minden egyes világvezetőt, every ambassador, minden egyes nagykövetet, every scientist minden tudóst, to be present next week hogy jelen legyenek a jövő héten, to watch and understand. hogy megnézzék, megtekintsék és megértsék. Release this on the mass media. Bocsássák ki ezt a tömegkommunikációba, tömeges médiába, All the newspapers, összes újságban,
They have to know the changes come. Kell, hogy tudjanak róla, hogy eljön a változás. And what will be shown És ami meg lesz mutatva, be lesz mutatva, will shock them. az sokkolni fogja őket. I have asked every team which is specialized in one thing or another Megkértem minden csapatot, amelyik egyik vagy másik specialitásba szakosodtak, to show what has been achieved. hogy mutassák be, hogy mi az, amit eddig elértek. They have not seen it, they will see it. Eddig nem látták, akkor most látni fogják. Doctors will show the extreme conditions they have conquered. Az orvosok bemutatják az extrém állapotokat, amelyeken urrá lettek. Scientists will show what Tudósok be fogják mutatni, they have made from Earth environment. mit tettek a földi környezetben, vagy környezettel. Agriculturists will show the change in agricultural Mezőgazdászok megmutatják a változásokat mezőgazdaságban, dimensions and the rest. és a többiek. In so many ways, as you understand this collectively, it's us who does and it's us who's already set the plan. Tehát meg kell értsék, hogy mindjárt kollektíven vagyunk az, akik ezt megtettük, és akik a tervet megterveztük. We dictate the condition, Mi diktáljuk a feltételeket, and our condition is very simple. és a mi feltételünk az nagyon egyszerű. Knowledge in exchange for peace, for Tudás a békért cserébe, opening of the space. az űrnek, a világűrnek a megnyitása. No other criteria. Nincs más feltétel. This is what we established from the beginning, and this is what we'll establish and stick to the end. Ez az, amit az elején megállapítottunk, és ez, amihez tartjuk magunkat egészen a végsőkig. And now, in so many ways, the end for the physical matter condition of the man has come. És sokféleképpen eljött a vége az embernek, mint fizikai anyag állapot. Any questions? Vannak egy kérdés. A mai 218. Tudáskeresők műhelyének az első óráját tolmácsoltam önöknek. Köszönöm a türelmüket. Vannak-e fontos kérdések, amiket fel akarnak tenni ezzel kapcsolatban? Vagy más témával kapcsolatban? Bekapcsolják a mikrofont, szólhatnak. Mindenki ledöbben, mindenki hallgat. Tehát ne feledjék, nem a mostani, hanem a jövő hétvégén, 2018-as év április 14-én szombaton, és április 15-én vasárnap reggel 10 órától közép-európai idő szerint lesz az új űrhajó mintaterv napok sorozat kezdete. Nem ulasszák el, a képet megtalálhatják, a meghívót az alapítványnak a honlapján, lefordíthatják bármilyen nyelvre, és kéretik, hogy ezt osszák meg minél nagyobb számban. Köszönöm részvételüket, ezáltal lezárom a 2018-as év április 5-i csütörtöki nyilvános oktatást. Köszönöm a részvételüket. Nyugodalmas éjszakát. Jó éjszakát, köszönjük!